Na halihó, én videógyűjtemény vagyok, és most Shakes-ent fidgetezni fogunk stream után is. Szóval a streamben léptem szintet 8-as, 9-es, hogy tartottunk? 6-osról léptem 7-esre, meg 7-esről léptem azt hiszem 8-asra. És akkor most következik a rohadtú 9-es szint. Meg az Magyarország a világ 1, amin most játszok, szintén, most az fog következni, töltődj be, SF, nagyon szépen megkérnélek rá. SF! Fitget! Fitget! Töltődj be, kérlek. Nem akarok káromkodni, mi az, hogy nem... Fitget, légy... De Fitget, légy... Na végre, köszönöm szépen. Ha tényleg töltődsz, akkor még meg is köszönöm. Ez mi? Ez mi? Ja, Gameto Oles. Igen, Gameto Oles, Red Swording is. In progress, top heretus, top red swording, meg different havent. Different havent, meg mit tudom, hogy mik vannak még, igen, azok vannak. Akkor föl Magyarország a világ 1 szeróra. Bazd meg, ne fogyaskodj már! Nem akarok ordítani, de ez fel fog idegesíteni, úgy érzem. Ajjajjajjajjaj. 8-as szintűek vagyunk, igen. 2 darab aranyom van. Mit kell itt még fejleszteni? Igen, az ránk fér. Eladni való nincs mi, de van. De az a légtelenség. A küldetés. Ja nem, játékos megtámadás először. Leaderboard. Nyisd a leaderboardot, jó? Játékos támadás. Haveromat meg fogom most szivatni. Razgazsombor. Szépen megszivatjuk, publikáljuk a karakterét. Jó, nem kell szivatásképpen menni, jó. Haver, nem kell szivatásképpen menni. Csak egy kis megtámadás, csak egy kicsit megtámadlak, mert megnézem a profilodat videóba, jó? Tűnj már el billentyűzet, jó? Tűnj már el billentyűzet, játékos profilja, 11-es szintű, igen, azt észrevettem. Erről 10, értelem 65, sebzés 313. Hát, a sebzést akarja nagyon fejleszteni, életerő 288, fizikus találat. A többit nem is nagyon fejleszti, de az életerőt azt nagyon. Mindegy, megpróbálunk egyet ellene menni. De zombi! De mi ez? De... Hogy jöhetsz? Ilyen erős. Zombi, hogy voltál ilyen erős? Na mindegy, menjünk küldizni. Igazából az a célja mindegyik videómnak, hogy küldizzünk. Gyűjtés XP, ez mondjuk nagyon jó XP. 3 perc 36. Már 8-as szintű vagyok azon a karakteremen, ami ott van. Kicsit laggol a cucc, de mindegy. Nem kell kijelölni, jó? Nem kell kijelölni. Nem kell kijelölni. Nagyon szépen megköszönöm, de nem kell most kijelölni. Küldés.
Hali. Na jó van. Szóval, tudom, live-ban nehéz lenne vágni, sőt nem is lehet, tehát na mindegy. Szóval, ezt a küldetést szépen kijátsszuk, csak úgy, ahogy tudjuk természetesen. Mert, na várjál, kerék már volt, mami. Tegyetek, hogy tepörgetek egy kereket gombáért majd, jó? De ezt majd csak ezután, jó? Meg a beállításokon is szétnézek, jó? De azt is csak ez meg a következő utáni küldibe lesz. Tehát ezt mivel húznom az időt. 3 arany, 16 izé. Az mondjuk nem is rossz, de zombinak az értem, az 65. Nem is tudom, hogy lehet neki esetleg 13, jó, mondjuk olyan karja van biztos, amivel ezt meg lehet tenni, de akkor se értem, 18,75 a cuccos. A többi olyan így gyengébb, mint az én, legalábbis az erőben, az biztos. Azt 48 ponttal egész jól levertem. Tényleg arénázhatnánk is egyet. De ezt nem fogunk szerintem, mert nem lehet még mi. Arénázni nem lehet mi. Nem. 5 perc. Jó, akkor azt megállom. Akkor azt figyelj, ezt az 5 percet megvárom, addig küldizek ügyet. Lövöldre. 986 XP. Kihagyjuk. Az időcuccot. De egész erősen tudom fejleszteni a karimat, nem? Tehát jó erősen fejlesztem a karimat, nem? Amúgy emberek, de most így komolyan. Zsomlék a támadás, ez nagyon szar volt, de mindegy. Már az én cuccaim. És 3.30 de 5 a 3 XP. Na jó. Nem, a másik is 54, nem? És 205. Ja, az még szarabb is, mint ez nem baj. Nem baj, 54 másodpercet még ki is várjuk. Hogy áll a szintem? Hadd nézzem. Hát abban nem biztos, hogy lesz lépés, na mindegy. Le van zárolva vissza gomb vagy mi? Nem mindegy, nem baj. Mondjuk küldetés. Jó, egy gombáért kerék. Remélem, hogy gombát fogok kapni érte, nem ilyen izészarokat. Nem gombát fogok úgy tűnik kapni, de arany is jó lesz. 18 arany! De jó, ezért még gombát is volt érdemes blokkolgatni. De jó! Na, fejlesztjük csak azt a cuccot, erőt. Csak a vádakozás miatt akarom. Az ügyességet is fejleszteni fogom majd. Túl kevés az arany.
Nem már. Nem ér. Mindegy. Ennyi idő alatt elblokkolni 22 aranyat, na mindegy, hát. Ha ilyen hamar sikerült, akkor sajnos ilyen hamar sikerült. Mindig mindig beállításokat a következőnél nézelődjük, mert még cuccolunk, azt utána több már nem is lesz, és akkor 9-es szint se lesz, nem tudom, majd még kitalálom, hogyan legyen. A régi kalap! Na 20 másodperc. Tudom, az idő alatt vághatnék is, de most annál jobb a hangulatom, hogy vágjak. Jó, 11 percnél fogunk pont, na mindegy. Na mindegy, meg! Nem, mindjárt húzom az időt, mindjárt nem húzom, nem. 1204 volt, várjál. De belegondolok abba, hogy 1000, mit tudom én már hány száz XP 8-as szinten. Ez tök jó. 8-as szinten annyi XP, ez tök jó emberek. És már csak fél percet kell várni abból 3.36-ból. A dolog. Drinks. Az drinks. A másikat nem mondtam, mert nekem mondtam kicsi. Na mindegy, 20 gomba. Az tök jó 20 gomba, mit nem mondjak emberek. És hány napi gombát, több napi gombát is kaptam ezen a karin. Melyik kari volt, amin nagyon sok gombát kaptam, nem tudom. De mindegy. Különben tök jó volt. Tehát igazából zseniálisan végeztük a munkánkat. Jó, már csak 54 másodperces küldetések vannak, azok még jók is lesznek. Addig még szétnézegetünk a beállításokban, meg veszünk, egy kicsit eladunk, kicsit veszek ebből a cuccosokból. Az így jó, az jó, a másikokat majd fejlesztjük, addig nézzük a beállításokat, hangerő 50%, hangerő 90%, értesítések semmiről, értesítések minden üzenetről, értesítések, chat üzenetekről, értesítések, privát üzenetekről, igen, jó, ez kell. 6 hangereje, még chatnek van hangereje, chat megtartás, szavak listája, világok ja, megjelenítés játékja, nyelv nem kell, ez a karakter, nem kérek tippeket. Eltesítések, hang plusz rezgés, igen. Tárgyak, mit tudom, mit csinálása, kevesebb animáció. Nem tudom, hogy micsoda ki. Csak zöld, szél, kék, forgatását, elég volt ez a beállítási cucc. Elég volt ennyi beállításos cucc, elég volt ennyi nekünk. Elég volt ennyi nekünk beállítási cuccból. Na ez leharcol. Akkor meg is köszönöm utána a figyelmet, én videógyűjteményi voltam, találkozunk legközelebb is, addig is szevasztok.